város egyik legkedveltebb családi házas övezetében vagyunk, egy madárcsicsergős, bámulatos panorámájú társasházi lakásban. Ha nagy családdal terveztek és csak plusz előnyeit használnátok ki, akkor ez a lakás mindenképpen szerepeljen a megnézendők listáján. Mutatom! Tekintettel, hogy a lakás galéria része még bővíthető, fantasztikus lehetőségek rejlenek benne, amit kár lenne elszalasztani. Hívjon bizalommal, megmutatom szívesen!